kabátban is vacogtunk. Persze talán nem csak az októberi hűvös miatt, de az átélt, megidézett történelmi pillanatok súlya, s máig ható felelőssége miatt is. Igen, vallom, hogy történelmi pillanataink felidézése nem csak a megőrzésig felelősségünk. Kötelességünk átfordítani ezt az örökséget a mába, és a hétköznapok kihívásaiban megadni azokra a méltó választ. Goethe gondolataival élve: csak annak jussa élet és szabadság, ki napról napra vívja ki. Felidéződik bennem továbbá a közelmúlt egy másik történése is. Ez év augusztus 20-án Kalotaszent-királyon ünnepeltünk. Részt vettünk a falu hagyományos ünnepén. A népviseletüket ma már többnyire csak jeles napokon felöltő színes, táncos fellépő csoportok mellett felszólaltak a helyi méltóságok is. A polgármester szavai megleptek bennünket, és csak szállásadónkkal történő beszélgetés során nyerték el magyarázatukat. Ismét megbizonyosodott számunkra, a népek, nemzetek közötti ellentétek nem a hétköznapi emberek szintjén élnek. Más, többnyire háttérhatalmak, s ki tudja, milyen érdekek mentén feszülnek. Okos, bölcs döntéseket a valódi megismerés talaján lehet csak meghozni, és alapot mindenhez a személyes találkozások, személyközi kapcsolatok adnak.